László VS zsírok. És a közepén belekezdett, nagyon jó halad, az Milény nyomja már, hogy visszatámadnak. Azt, hogy egy kis pihenős. Hogy ne megnyomja végét neki. Nem megy ez, László. Menj és zavatol! Nyúljál hozzá! Nyúl a faszom! Új, bazd meg! Van közelítés, nincs ez nem komment? Jó, Feszti, picit megfogod. Nézd meg milyen. Hogy folyik le az oldal. Ráfostak volna a Milyen lágyan és könnyedén csinálod. Ennyi volt, van egy kizoltam a csuklónak. De jár a legjobb zsíródó. Így van. Na, Hát, jó itt van.